Na szóval, 7. Polár Kaptárkőtrél, és akkor az érdekessége, ha már egyszer Bükkalja és bükkaljai kőkultúra, régen ilyen kis, hát nem barlang lakás, hanem csak bújó. Mielőtt az akác mindent felzabált volna, itt hobbitelkek voltak, gyümölcsösök, és a tulajdonosok ilyen helyeken tárolták a dolgaikat, húzódtak be. Nem tudom, hogy a sötétben mennyi látszik. Na és akkor megyünk fel a Nyerges kaptárkőcsoporthoz. A változás a tavalyi verseny óta az, hogy közben a Bükki Nemzeti Parknak a tanösvényfejlesztése befejeződött. Rengeteg invazív akácot vágtak ki, és hogy az eróziós rombolást megállítsuk, ne legyen annyi taposási kár, elkészült fölfelé a lépcsősor. Hát nem biztos, hogy ezzel könnyebb lesz a versenynek ez a szakasz, mint simán megfutni. Hát azért ez ismeredek. De itt vagyunk. Talán esős időben sárba járhatóbbá válik. Egyelőre viszont a rengeteg száraz tölgylevél van itt. És akkor itt a Nyergeshegy alulról benne láthatók a kis kaptárkőfülkék, amikről igazából még mindig nem tudjuk, hogy milyen célból készültek. És több száz darab van belőle a Bükkalján mindenfelé. Na, a csúcsról folytatjuk. Na és akkor maga a Nyerges. Mindjárt mutatom, hogy miért is nyerges a Nyerges. Na szóval. Tehát ezért nyerges a Nyerges, valamint itt egy kissé betemetve az áldozó kelynek látszik a hely, ott van még egy. Úgyhogy ahogy ezt nekünk tanították, ez mindenképpen egy szakrális hely volt az itt élőknek. Most éppen a bükkaljai szőlődülőket lehet látni, de valószínűleg régen nem szőlő volt itt akkor még. Minden esetre egy jó hely. És akkor itt alattunk látszik a tanösvény, ahol feljöttünk. Petra közben megfullad, vagy csak nem ért egyet. Akkor jó. Mindenki szopókázik.